A helyes úton navigálni. Etikai és jogi kérdések a tartalomkészítésben. A kreativitásod kifejezésén és szenvedélyeid megosztásán túl, hogy etikai tudatossággal és a jogi előírások betartásával navigálj a digitális világban. Csatlakozz hozzánk, és fedezd fel, hogyan hozhatsz létre olyan tartalmat, amely nem csak magával ragad, hanem tiszteletben tartja mások jogait, és betartja az etikai normákat. Szerzői jog és tisztességes felhasználás. A szabályok betartása. Képzelje el, hogy a szívét beleönti egy remek műbe, és aztán engedély nélkül használják fel. A szerzői jogi törvények azért vannak, hogy megvédjék az olyan alkotókat, mint ön, és kizárólagos jogokat biztosítanak az eredeti művéhez. A következőket kell tudnod. Szerzői jog. Ez az alapvető jogi fogalom kizárólagos jogokat biztosít az alkotóknak eredeti műveikhez, biztosítva számukra az alkotásaik felhasználásának, sokszorosításának és terjesztésének ellenőrzését. Akár író, fotós vagy videós vagy, a szerzői jogi védelem megvédi művészi alkotásaidat a jogosulatlan felhasználástól. Méltányos felhasználás. Bár a szerzői jogi védelem erős, a méltányos felhasználás kivételeket biztosít, amelyek bizonyos körülmények között engedély nélkül lehetővé teszik a szerzői joggal védett anyagok korlátozott felhasználását. Ezek közé tartoznak az olyan célok, mint a kritika, a kommentálás, a hírközlés, az oktatás és a kutatás. A méltányos felhasználás azonban szigorú irányelvekhez kötött, amelyek biztosítják, hogy a felhasználás átalakító jellegű legyen, ne sértse az eredeti mű piaci értékét, és megfeleljen a méltányosság kritériumainak. Eredetiség a lényeg. A plágium elkerülése. A plágium a tartalomkészítés egyik fő bűne. Akkor fordul elő, amikor valaki megfelelő elismerés vagy engedély nélkül használja fel egy másik személy munkáját, ötleteit vagy kifejezéseit, és azokat sajátjaként adja ki. Az integritás megőrzése és a szellemi tulajdonjogok tiszteletben tartása érdekében hivatkozzon a forrásokra. Mindig tüntesse fel a forrásokat, amikor mások munkáját, idézeteit vagy ötleteit beépíti a tartalomba. A megfelelő idézés nem csak integritásról tanúskodik, hanem elismeri mások hozzájárulását is, és megelőzi a plágium vádját. Használja a saját hangját. Bár természetes és gyakran bátorított dolog másoktól inspirációt meríteni, a tartalomba mégis bele kell vinnie az ön egyedi nézőpontját, stílusát és meglátásait. Azzal, hogy hozzáadja személyes hangvételét és értékét, nem csak a tartalom eredetiségét fokozza, hanem megalapozza alkotói hitelességét is. Ellenőrizze a munkáját. Használja a plágiumkereső eszközöket és szoftvereket, hogy a közzététel előtt ellenőrizze tartalma eredetiségét. Ezek az eszközök elemzik a szöveget a weben már létező tartalmakkal való hasonlóságok szempontjából, segítik a plágium nem szándékos eseteinek azonosítását, és biztosítják, hogy munkája valóban eredeti legyen. Az adatvédelem fontos. Mások tiszteletben tartása. A magánélet tiszteletben tartása kiemelkedően fontos, amikor olyan tartalmakat készít, amelyek egyének személyes adatait, történeteit vagy képeit tartalmazzák. Íme hogyan tartsa be az adatvédelmi normákat felelősségteljesen. Az engedély aranyat ér. Szerezze be az egyének kifejezett beleegyezését, mielőtt személyes történeteiket, képeiket vagy magánjellegű adataikat megosztaná a tartalomban. Tartsa tiszteletben az érintettek azon jogát, hogy ellenőrizhessék, hogyan használják fel az adataikat, és biztosítsa, hogy tisztában vannak azzal, hogyan fogják azokat megosztani és terjeszteni. Érzékeny tartalmak tudatosítása. Legyen óvatos, ha érzékeny témákkal, személyes elbeszélésekkel
vagy bizalmas információkkal foglalkozik. Egyes tartalmak érzelmileg vagy pszichológiailag megrázóak lehetnek az érintett személyek vagy családtagjaik számára, ha gondos mérlegelés nélkül osztják meg őket. Ha kétségei vannak a tartalomkészítési folyamat során, helyezze előtérbe az érzékenységet és az empátiát. Etikai dilemmákkal való szembenézés. A helyes döntés meghozatala. A tartalomkészítés során az etikai megfontolások gyakran túlmutatnak a jogi kötelezettségeken. Etikai dilemmák akkor merülhetnek fel, amikor olyan döntésekkel kell szembenéznie, amelyek megkérdőjelezik személyes meggyőződését, szakmai integritását vagy közösségi normáit. Íme hogyan navigáljon ezekben a kihívásokban. Gondolkodjon el az értékein. Tisztázza alkotói alapértékeit, és hagyja, hogy ezek vezéreljék döntéseit, amikor etikai dilemmákkal szembesül. Gondolja át, hogy döntései hogyan illeszkednek a tartalomkészítés során a becsületesség, a tisztesség, a tisztelet és a felelősség elveihez. Kérjen tanácsot! Konzultáljon kollégáival, mentoraival, vagy jogi szakértőkkel, ha bizonytalan a tartalma etikai vonatkozásait illetően. Az ő szempontjaik világosságot, alternatív nézőpontokat és útmutatást nyújthatnak az összetett etikai kérdések felelősségteljes kezeléséhez. Az átláthatóság bizalmat épít. Ha etikai bizonytalanságok merülnek fel, az átláthatóság a közönséggel szemben kulcsfontosságú. Nyíltan és őszintén hozza meg gondolatmenetét, döntéshozatali megfontolásait és az etikai kihívásokat, amelyekkel szembesül. Tanuljon a profiktól! Sok tapasztalt tartalomkészítő megküzdött és leküzdötte az etikai és jogi kihívásokat pályafutása során. Tapasztalataikból, sikereikből és akár hibáikból tanulva értékes betekintést nyerhetünk a kreatív szabadság és az etikai felelősségvállalás egyensúlyának megteremtésében. Az ön etikai tervezete. A tartalomkészítés a kommunikáció és a kifejezés erőteljes eszköze. A szerzői jogi törvények megértésével és tiszteletben tartásával, a plagizálás elkerülésével, a magánélet megbecsülésével, az etikai dilemmák átgondolt kezelésével és a közönséggel szembeni átláthatóság fenntartásával magas színvonalat állíthat fel munkájával kapcsolatban, és bizalmat építhet nézőivel, olvasóival és hallgatóival szemben.